Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Ilyenkor azért mindig izgulok egy picit, de nagyon jó. Jó hangos, nem? Igen. Hát mondjuk minden erőt. Én azt imádom, ahogy a gázlevéteni durrog meg. Tehát, hogy látszik, hogy szét akar szakadni az autó, és olyan ereje van. Igen, bentről ezt nem érzem különben. Igen, bentről sokkal nyugodtabbnak tűnik, igen. Kívülről vadállat. Majd amikor itt a közeledbe itt elpukkan a gázlevételnél a ALS, akkor lesz olyan hangja. És szépen megy át rád. Nagyon, hát iszonyat jól néz. Belevált a kanyarba ki? Igen. Sziasztok, újra itt vagyunk. A múlt héten ugye Csabi és hát igazániból Jani is megdöntötték az abszolút időt, hiába van itt hideg, meg hiába van éveleje, a Hyundai R5-tel oda csaptak mindennek. Ezen a héten azt gondolom, hogy ha talán nem is lesz döntés, de nagyon durva utcai autók érkeztek, úgyhogy mind a kettő egyébként nézői autó, amit nagyon köszönünk. Innen is üzenném mindenkinek, aki bátor és oda meri adni ennek a két szépségnek az autóját, csak nyugodtan írjon nekünk. Én nem adnám. Én sem adnám, de... Azt hittem, hogy azt mondod, de nem én vagyok az épség. Tehát, igen, hát na mindegy, hát ebben is kössünk bele. Jó. De volt most itt két olyan néző, akik nagyon bátrak, hiszen itt van mellettünk egy Audi A4 RS4, amely az utolsó V8-as 444 lóerővel, valamint van egy Evo 10-esünk is a maga 2 literes turbomotorjával, 295 lóerővel és dupla kuplungos automata váltóval, amit persze nem szeretünk annyira, de a tulajdonos elmondta, hogy szerinte pályán gyorsabb, mint a kézi váltó. Kicsit hümmögtem, de majd meglátjuk. Az RS4-jel fogunk kezdeni, ugye azt beszéltük, Jánosom. Hogy várjátok? Én imádom ezt a kocsit, gyönyörű, nagyon kedves barátunké, mondhatnám, hogy több mint barát, úgyhogy ha egy karcolás... Na ezt a soly fejtsd ki, hogy nem több mint barát, és közben rád nézek erre a több mint barát. És közben ott van a kamera mögött, nem úgy, mint barát. Egyébként páran ismerik egy másik tévéműsorból, ugye Nagy Ádám, igazániból a cégtársunk, de hát ettől még nézői autó. Mit várunk az RS4-től? Hadd beszélj már, engem most összezavartál ezzel a több mint baráttal. Nem tárgyalok. Audikkal nem sok tapasztalatom van, de... Vajon miért? És a Jackie-re most nézzünk rá. Vajon miért? Amire már oly sokszor utaltunk, Walter Csabi, BMW gyári vezetőinstruktor. Hogy mit is jelent ez a szép titulus? A gyári alkalmazottaknak minden modellel ő és társai tartják a képzéseket, emellett a gyári filmeken, még ha nem is látjuk, de valószínűleg ő ül a kocsik volánja mögött. Így valóban mondhatjuk, hogy a Bajor márkát kicsit jobban ismeri, mint az ingolstadtiak karikáit. A lap timing elmúlt jó pár évében nagyon sok BMW modellel mentek már a fiúk, és születtek remek eredmények, valamint voltak komolyabb hibák is. Ő nem kap másik görcsöt, mert már megint a Steve görcsöt hozta rá. Csabi a 24 órás Nordschleife versenyt is többször teljesítette, valamint többek között Dubájban is kategória győzelemmel végzett. A legtöbbször nyugodt és kimért pilótánk azért tud hibázni is, ahogyan tette ezt a legújabb BMW M3-as modellel is nálunk itt a ringen. Szerencsére a gumibálak könnyen arrébb helyeződött, minimális nyomokat hagyva a sportkocsin. Szóval ennyi infó után halljuk, mit is mond az Audiról. És igen, szóval én azt látom, hogy ez egy szép autó. Biztos jó hangja van, biztos erős. Az, hogy a kormányban milyen érzés van, meg ilyesmi, tehát ami a tipikusan ilyen Audis probléma, hát azt majd meglátjuk. Akkor majd én érzem, ő meg majd megy vele. Akkor az lesz a fontos, hogy ki kezdi, jó? Tehát akkor kezdjen ő majd. Annyit még elmondanak, szerintem nagyon fontos info, hogy bár nem az Evo 9, az Evo 9-nek a magyar bemutatóján mind a ketten instruktorok voltunk. Hogy olyan mértékű Evo tapasztalatunk van. Körülbelül mennyi, 10 éve? Igen. Igen. Másik autó egyébként ez egy fontos info volt. 40 év. Azóta nehezebb lett. Azóta már 41 éves. Apuka! Tessék játszani! Apuka! Mármint ilyen kőpapírollót. Azt, mert más nem tud. Hoppá, hoppá. Na, és most fontos. Megnézem, mit művel az Audi-val. Ugye? Jó utat. Láttam, hogy neki tetszik. Egyébként nekem is. Na te, mint több, mint barát. Te több, mint barát. Kapcsolgassad le róla a rendezvényt. Több mint baráthoz azért hozzászólni. Igen. Szerencsén nincs rajta hang. Én csak annyit mondani, hogy igen, és a off gombbal offold magadon az összes. És ennyi? Ott van egy off. Jó. Én
Én azt mondom, hogy azért a fékre melegítsél rá a kerámia fékre, mert megfogtak meg oda. Hogy semmi hatása nincsen. De ne túlzottan, mert akkor meg azért lepődsz meg. Köszi, veletek mindig többen vagyunk. Megsegítjük a napját, nem? Az eddigi egyetlen Audi termékkel 2014-ben találkoztak a srácok Kakucson. Az S3-as ráadásul nem is széria modell volt, hanem az MTM tuning cégnek köszönhetően 310 lóerőt és 480 Nm forgató nyomatékot próbált a talajra erőltetni. Meneküljetek! A két kör végére szomorúan konstatáltuk, hogy ez a tevékenység a quattro összkerékhajtás ellenére sem sikerült neki. 49-1-es idejével már annó sem volt a legjobb ötben, mostanra pedig még jobban visszacsúszott. Erre a pályára ez egy abszolút nem egy jó választás. Biztos utcán vagy autópályán ezzel nagyon jókat lehet autózgatni, de mint például egy Astra OPC-t, egy Megane RS, tehát ennél jóval olcsóbb hothatcheket is sokkal jobb kocsinak tartok. Izzad a tenyere, csillog a szeme. Mindenre izzad a tenyere, mert utoljára talán Zsigulival tudott nyerni. Jól lesz ez. Azért elmozog. Na nézzük. Nagyon jó. Hát igen, azért a V8 az. Azért a V8 az továbbra is. Ez az, amit ezek a downsizingolt motorok nem tudnak egyszerűen ezt a hangot. Igen. Azoknak is jó hangjuk van. Biztos lesz majd olyan autó, de nem fogsz ilyen hangot kihozni. Igen, jó, nem is az, de ugye tipikusan V8-asok helyett most ez a 3000-es turbósok vannak. Igen. Azoknak is van nagyon jó hangjuk, de azért a V8 az más. Úszott? Jól éreztem? Jól láttad, hogy ott a... De nem kicsit, és egy kigyorsítás a cél, az egyenesre, és már ott úszott. Hát mi van veled? Jaj. Szerintem ledobta a láncot, kérlek óvatosan menjél, jó? Jó. Az Ádám szerintem megöl engem. Ennyire úszik a hátulja? Igen, hát így nem lehet felvenni a versenyt sajnos. Nem. Gyenge gumival. 52-6-59. Volt valami 51, az mi volt? Elmúlt hetekben is az tetszett az 51, csak nem tudom, ki tudott annyit, valami nagyon meglepő. A Lada? Tényleg? Jézus! A historik Lada? 320D mögé van, de szépen vonulatunk elég. 320D mögé. Jó, hát azért ezen még van mit csiszolni, úgy érzem. Majd visszakérjük, ha lesz rajta gumi. További sok sikert kívánok! Olyan helyen csúsztam keresztbe. Néztük, hogy kijáratíven ott. Egyenesre, 52, hallod? Tehát a historik Ladával lecsavartátok. Csabi, mindenből a legrosszabbra számíts. Észszel, Csabikám. Elúszott a jobbos törésbe már itt kifele. Tényleg? Jézus. Én mondom, én ott riadtam meg, mikor a ráfordító és erre az nézett egyenesre. a kocsi. És erre nézett a kocsi. De kezelhető, mert egyébként meg elengedsz bátran. Ilyen darabos. Kézzel váltottál, vagy sportban? Nyomd be manuálba, és fenn a... Aha. Jó. És utána majd hűtjük a féket, meg kicsit füstöl. Hát meg megmelegítettem. És ott keresztbe állna. Óriási. És ezen kívül ugyanúgy, mint autó? Iszonyat erős, és hozzá mondjuk egy, nem tudom, egy kőpapírólóból a kőt választanám, mint gumiabroncs, tehát nem tudom. Váltója így, hogy mennyire gyorsan vált. Aha, minden. Elindul is lehet, elfogult. Most figyelj, én ott már nagyon a bajban voltam. Szépen balozza. Nagyon próbál az elmúlt hetekben ilyen pontosan ahogy menni. hozzáérsz a fékpedához, elvesz a gázt. Igen? És akkor egy másodpercig nincs gáz, úgyhogy nagyon furcsa vele menni. Én azt vettem észre, hogy nagyon elkezdett ilyen pontosan autózni az elmúlt hetekben. Világéletében pontosan autózott, én vagyok a durva srác. Ő most megy vele egy jó időt szerintem. Figyelj, mindent elkövettem, hogy bemelegedjenek a gumiai. Remélem is, hogy megy vele egy jó időt, mert azért idehoztunk egy 444 lovas kocsit, és 52-es időt mentél vele, hogy az inkább kínos. Tehát, hogy hát de mindenhol keresztbe. Én értem, de kínos. És összkerekessel azért az eredmény. Látod? Igen. Na neki már ez egy kicsit jobb lett. Ez jobb lesz, ez azért 50 alatt van, remélem, mert... Hát, nem lesz 50 Nem lesz 50 alatt? Az idő
959. Én nem ma kezdtem ezt a műsort, tudod? Ugyanakkor, amikor te, de nem ma. Azt hittem többet csúszkált, nem. 49-1. Jó, az Hát már... ez is kínos. Ádikám, Egy gumit majd, hogy légy szíves, néha Figyelj. tegyél rá. Rotax mozgókart mögé, Audi S3 MTM elé. S3 MTM elé, na ennyi! Ennyi. 3 MTM elé, ez tök jó. Mi mennyit vesz? 49-1. De a Janival 52-6, tehát hogy az egy picit kínos volt, csak a Csabi legalább tudott íven menni. Látod, milyen rendes vagyok? Bemelegítettem rendesen? Nagyon sokkal megverted a havert. Igen. Tehát büszke vagyok rád, mert mondtam is, az elmúlt hetekben tudsz normálisan közlekedni, íven mész, ez tetszik Látod? nekem. 49-1, Audi S3 MTM elé. És a Rotax Max mögé. Aha. Hát, Ha lenne kerék, akkor is olyan darabos. Igen. Nem tetszik. Nem? Nem. Jó, bocsánat, én máshoz vagyok szokva. Ha nem azzal hasonlítjuk össze, amihez szokva vagyok, akkor jó autó. Nem, nekem túl darabos az a baj. Kormányban semmi érzésem nincsen, tehát semmi Szerintem a visszajelzés. gumi miatt ennyire darabos. mert Lehet, ilyen- hogy a gumi miatt. Van tapadás, nagyon is tapadás. Igen. Tehát nagyon-nagyon furcsán mozog, ereje van, az kétségtelen, a váltó is Szépen úgy, szól. úgy jól működik, szépen szól. De nekem még a hajtás se annyira, vagy jobban ki kell ismerni, hogy most hol elcsúszik, hol nem csúszik el, fura egy picit. akkor átugrunk egy másik autóra, ami hát ha felveszi vele a versenyt, következzen a Mitsubishi. Csöngélje, Egy picit edzettem, de még fogok, úgyhogy vigyázz. Menjen ő, persze látom, Hát, na, jó, hát menjen, melegítsen, melegítsen. menjen. Melegíts be, légy szíves egy Jó. kicsit, jó? Jó. Köszönjük szépen, Evo 10, a maga 295 lóerejével. Brembo fék. Az. Mi hát a Audi meg kerámia volt, mit sírsz? Igen. Hogy lehet ilyen alázóan beszélni, borzalmas vagy? Igen. Azért ott is van a gyártók között Nüansznyi különbség? nüansznyi. Na nézzük! Nem minden arany, ami fénylik, hallottad már ezt? Nem Egy ilyen tudom. még áll a garázsomban, ha valakit érdekel, Evo 6-os Makinen. Csak hát kéziváltós, azt meg aztán Akkor majd azt mondjuk, hogy a kézi jobb, nem? viszonylag nem azért, viszonylag nehezen vezetem, úgyhogy ha bárkit érdekel, az csörögjön. Nagyon szívesen eladom, kék, nagyon szép kocsi. Tehát a hirdetés folytatása. Garázsban tartott idős hölgy tulajdonostól nem dohányzó. Természetesen versenypályát soha nem látott, és ahogy a kedvenc hirdetésemet idézhessem, full és további extrák, mínusz bőr, navi és sibeda. A Makinen Edition Angliából érkezett, és amikor a srácok mentek vele, még eléggé kifogásolható állapotban volt. Hát kiábrándító volt. A legnagyobb hibája persze alapvetően az, hogy a kormány a jobb oldalon van, amit a srácok igen nehezményeztek. Na de halljuk a dicsérő szavakat, amik alapján tuti soha a büdös életben nem tudom majd eladni. Ezt az autót el akarom felejteni, úgyhogy majd ha normális állapotban van, légy szíves, akkor hozd ide, jó? Én is. Nem mentem vele 2 éve. Bizonyos objektív okok miatt. Jó, mondtam neki, melegítsen nyugodtan be, még azt nem sikerült. Tehát elrajtolt úgy, mint az állat. Egyébként nem szoktak jó időket menni az ilyen Subaru és Mitsubishi Nem. Evo termékek itt. Nem. Meglepő. Pedig imádom ugye ezeket az autókat, és valamiért itt egyáltalán nem jön ki az, hogy ezek mennyire rohadt jó autók. Tehát nem mozog gyorsan, nem tűnik annyira Nem az, hogy eljárt egy picit az idő ezek fölött? Most csak kérdezem, nem- elképzelhető. És nem pejoratívan, tényleg lehet, hogy igazad van, mert hogy ez az van bennünk, hogy ez a két márka, ez ilyen csúcsmodell, de igen, ez lehet, hogy ez már elmúlt. Nem is hangos, nem is történik semmi. Hát azért úgy csúszkálgat. Az jó volt, hogy keresztbe végig tudta húzni a kanyart, igen, és nem torpant bele, az mondjuk jó. Idő 50,138. Na, ez a baj. Fú, Mi volt 50-0? Az elmúlt hetekben volt valami 50 BMW M240 ilyen performance mögé, Ford Igen. Fiesta ST elé. és onnan az 50, a te 50-0-ból a Jani javított valamire. Igen, Csak igen. nem tudom mivel. Jaj, nem a Na. Clióval, vagy a Nem tudom. Mazdával. Lehet, hogy a Mazdával, és abból lett a 48-7. Igen. Na, És M240. Hát nem jó. Az 50-es idő az nem jó. Hát menjél és csinálj valamit.
Megint melegítettem neked gumit, de még nem elég meleg. 50-0, Jani. Az nem, hogy nem jó, az kínos. Hát de nézd meg, milyen gumi van rajta. Aha. Mondta a srác, mióta megvan a kocsi, az a gumi van rajta. Én most a végére már talán betudtam egy kicsit az elejét, de itt, hát itt ugye azt még néztük, mindig hogy nem legalább meleg. annyi erő van, hogy a csúszást azt nem torpant bele és be tudtad fordítani, de nincs hangja. Nem haladt, és hát 50-0 egy Evo-ból, hát annyira fáj a szívem, és az a baj, pont azt beszélgettük a Csabival is, hogy se Subaru, se Mitsubishi Evo termék soha nem ment itt még nekünk jót. Mondom, ez egy jó gumival mehetne. Most egyelőre én a gumimelegítés állapotát váltottam be. A rajtom jó volt, de utána már érződött, hogy nagyon. Ott az egész két kanyart végig nyomtam egy nyílbe. Húszva. Hát. Tehát, hogy ott már tudtam, hogy itt ebből nem lesz jó idő. Nem, nagyon De viszont tök jó kezelhető, tehát szerintem csak egy jó nyilvánvalóan nem véletlenül lettek ez ezek most sztárautók. az összehasonlítás lett, hogy a rossz gumival elhozott jó kocsik. Igen, menő autók rossz gumival, és hogy ez mennyire kínossá tud válni. Tessék, ennyi. Tessék jó gumikat használni, jó? Nem volt hossza rajta, sőt. Ne, azért menjen be 50 alá, mert bemegy, szerintem most a végére már kezdett összeállni. Meg mondom, annyira jókat megy újabban. Ott én azt, hogy végigúztam. Meg jó, mert most te mész vadul, látványosan, meg pontosan, és az most azért legalább néha hoz jó időket, de... Hát ugye most eleve aki elsőre megy, az olyan gumikkal megy, hogy... Hát igen. Hogy nagyjából amikor ő ment elsőre, akkor meg én tudtam ilyen másodpercet. Vagy még a Mikulás is rajta van a gumi. De szép volt. Az nem akkora baj, hogy ott van egy új operatőrünk, mi? Aha, az látványos. Az most nézeget jókat. Neki is picit még mozog a hátulja. Nagyon nyikorog a gumi rajta, tehát abból is hallatszik, hogy öreg. Ilyen nagyon hülye nyikorog. 48-397. Azért az jó. Az már úgy jobb. A BFR BMW M3-92 mögé, Chevrolet Corvette C6V06 elé. Az jó. Az jó. 48-3, az már úgy adja. Azért mondom, az viszont azt jelenti, hogy jó gumival bele tudnátok nyúlni a 47-be, és az meg azért már tényleg jó. Jó, kicsit megnyugodtam. Mondom, szerintem én éreztem rajta, hogy hogy a körvége fele már kezdett. Tudna ennyit menni az Audi? Szerintem igen. Ott is a gumival a baj, a fő baj. Tehát nagyjából akkor a kettő azt mondod, hogy megegyezik? Azért kicsivel gyorsabb. Azért kicsivel mert ez nehezebb a kanyarokban. Na azért ez már mindjárt más, 48-3 a BFR-es E92 M3-asod mögé, és Corvette van mögötte, az elé tudod beugrani. Azt beszélgettük a Janival, hogy te is mondd meg, nem mondom meg, hogy ő mit mondott, hogy akkor nagyjából tényleg tök egyforma két autó. Melyik? Ez a kettő. Tudná ilyet menni az Audi jó gumival? Nem hiszem. Nem? Szerintem nem. Jani azt mondta, hogy tudna lépést tartani, azt mondta, hogy picit gyorsabb talán az Evo. Szerintem kanyarban sokkal jobb, meg nem annyira kezelhető, darabos. Igen. Egyenesben annak több az ereje, az érezhető, de ez sokkal kezelhetőbb. Igen, tehát egyetértek, hogy ennek a hajtása szerintem sokkal jobban arra optimalizál, hogy haladjunk előre. Iszonyat jó volt a rajtod. Igen. Nagyon. Úgyhogy azért mondom, hogy az Audi az egyenesben biztos gyorsabb, de szerintem ezen a pályán, ezen sincsen jó gumi, azért félreértés ne essék. Tehát ahogy mondtad, hogy össze-vissza mászkál, még mindig össze-vissza mászkál. Tehát szerintem egyiken sincs jó gumi. Úgyhogy én azt gondolnám, hogy ha egyformán gumit rakunk rá, akkor is az Evo egy picit talán gyorsabb lesz itt. Konklúziónak jó volt. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk ma, keressetek bennünket a Facebookon és a YouTube-on, lájkoljatok, kövessetek, köszönjük, itt voltatok, sziasztok! Nagyon strapabíró autó, én már egyet kukáztam le sajnos. Vicceske? Igen, nagyon-nagyon lágy. Közelében nincsen semmi. És meg tud fogni mondjuk egy Cayman GT4-et? Meg tud ilyet menni 46-ot? 46 végét? Egy RCZ-járt meg kéne, hogy fogjon. Hát az a 47-0-ig. Igen. Meg is forgat. Megforgat.
Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Készen állsz? Automobil és tuning show március 23-25 között a Hung Expon.